engem Márton Jocinak hívnak, de hívjatok csak nyugodtan Jocinak. Azt szeretném tőletek kérni, hogy tegeződjünk. Én Attila vagyok, sziasztok! Jó, akkor kezdjük is az első játékkal, jó? Fusson az, akin cipő van. Még valahol van-e? Oké. Fusson az, aki papucs van. Most egy képzeletbeli játékot fogunk játszani, mindenkinek a képzelőerőjére lesz szükség. Képzeljétek el azt, hogy híre ment az iskolátoknak, hogy nagyon jó ide járni, nagyon jó az osztály, és többen is jelentkeztek hozzátok. 3 gyerek. Viszont az iskolában most már csak egy hely van, és a ti kezetekben van a döntés, hogy kit választotok. De nem lesz az ilyen könnyű, mert nem mondjuk meg, hogy kik a jelöltek. Viszont a kedvenc zenéket elhoztuk nektek, amiket most hallani fogtok. Ez alapján fogjátok eldönteni, hogy ki nektek a szimpatikus. Jó, az első fiút úgy hívják, hogy Krisztián. Most meghallgatjuk az ő kedvenc zenét, hogy mit küldött nektek, jó? Jól figyeljetek, mert aztán nektek kell kiválasztanatok, hogy nektek, ami a legjobban tetszik. Most következik a Tamásnak a száma. Na, ez volt a Tamásnak a száma. Jó, és még van egy lány várakozó is, akit úgy hívnak, hogy Bea. Jöhet a Beának a kedvenc zenéje? Igen. Hát úgy döntöttetek, hogy ti Tamással szeretnétek jobban megismerni, az ő zenéjét szeretnétek a legjobban. Szóval most csoportokra osztottunk titeket, arra kérem, hogy az 1-es csoport az gyűjjön ide most, a 2-es az jöjjön ide, a 3-as jöjjön ide, a 4-es az jöjjön ide, és az 5-ös pedig erre az oldalra. Minden csoport kapni fog egy kártyát, ezen a kártyán elolvashatjátok, hogy mi Tamásnak a tulajdonságai, jó? Egy pár jellemzőt összeszedtünk róla, hogy azért mégis kapjatok egy képet róla, hogy ki is az a Tamás, hogyha már nem is látjátok, nem is halljátok. A feladat az lenne, hogy elolvassátok a papíron lévő tulajdonságokat, amit Tamással igazak, és hogy hasonlítsátok össze a saját tulajdonságotokkal. És akkor ebben így megegyeznek. Jó, és mi az, amiben egyáltalán nem hasonlítotok? Szereti a Valentis, lasszidaivel él egy lakásban, apukája nem dolgozik és barna. Figyeljetek, akkor itt látható a Tamás. Ugye őt választottátok ki a zenéje alapján, és hogy most elérkezett a játéknak az a része, amikor dönthettek arról, hogy Tamás, befogadjátok az osztályba, vagy pedig nem. Befogadnak. Befogadnátok. Miért? Azért, mert magán csávó, barna haja, nagy a füle és felnőtt. Nagyon jó. Felnőtt mindenki jár iskolában. Szerintetek is felnőtt? Esetleg ilyen nagyfiús, azt akartad mondani, nem, hogy ilyen nagyfiús. Például, hogyha
hogyha például valaki cigány, neki nehezebb munkát találnia, szerintetek? Igen? De nehéz. Azt hiszik, hogy rossz ember. Azt hiszik, hogy rossz ember? Nem tudom. Csak És hogyha... Igen? Mert még barna. Barna a bőre? És azért nehezebb neki? Igen? Mi? Nem hisznek benne? Igen? Parancsolj, mondja! Nincsenek barátai. Mi tetszett Tamásban? Azt tetszett, hogy szereti a zenéket, és nekem nem számított az, hogy cigány. Nem számít? Neked vannak cigány barátaid itt a suliba, vagy otthon? Vannak, nekem is vannak.